Az NB3-as bajnoki cím megszerzését követően a légiósok távoztak a Sparitól, és mivel kulcsemberekről volt szó, a vezetőknek hasonló kaliberű futballistákat kellett keresniük a játékos piacon. Végül 13 új labdarúgó érkezett a csapathoz. Dvorsák, Hermány, Holdamf, Kártik, Kónya, Máté, Úr, Tamási, Rudolf, Heffler, Dragoner, Barna és Vámos csatlakozott a nyíregyháziakhoz, akik még egy gólerős támadóval szeretnék megerősíteni a keretet. Megpróbáltuk létszámba és meg minőségbe is bővíteni a keretet azért, hogy nagyobb legyen a választási lehetőség az edzőnek, meg hát megkopnak, elfogynak a játékosok egy ilyen hosszú menetelés alatt. Nyilván, hogy lesz 4-5 csapat, aki a bajnoki címért küzd. Úgy gondolom, hogy a Felcsúton kívül a Békés Csaba, a Zalaegerszeg, Nyíregyháza, Kisvárda, és valaki mindig jön a suranópályán. Ezekre a csapatokra kell főként fókuszáljunk. Aztán lesznek olyan futottak, még kategória és néhány csapat, aki nem fog odaférni. Meglátjuk, úgy gondolom, hogy azok a csapatok fognak jól kijönni a bajnokságból, akinek elég hosszú a kispadja, elég bő a kerete, mert ez egy ember próbáló hosszú bajnoki sorozat lesz. Mátyus János vezetőedző szerint a csapat ugyan még nincs teljesen kész, de a szezonnyitón mindenképpen be akarják gyűjteni a 3 pontot. A felkészülésünk megfelelő volt, aki tavaly nálunk volt, illetve aki végig csinált az alapozást, azokkal a játékosokkal nem lesz gond. Ő kérte a felelősséget, én vállalom, de sajnos volt, aki csak egy bő hete érkezett hozzánk. Az ő játékuk, erőletük még picikét olyan kérdőjeles, de vasárnap este 6-tól nem lesz különösebben mentségünk. Ha így, ha úgy, ha szép játékkal, ha csúnya játékkal, ha egy gólval, ha kettővel, Isten adná még többel, mindenképpen nyernünk kell. A 28-szoros válogatott támadó Rudolf Gergely vasárnap először ölteti magára tétmeccsen nevelőklubja mezét. Kihívás főleg itthon, ugye nyíregyházi születésű vagyok, és már nagyon vártam, hogy végre egyszer majd itthon játszhassak, és eljött ez az idő is. Úgyhogy nagy terveim vannak, bízom abban, hogy sikerül elérni a céljainkat ebben az évben, és feljutunk újra az első osztályba. Úgyhogy, és bízom abban, hogy minél több góllal, jó játékkal, gólpasszal tudom majd segíteni a csapatot. A Nyíregyháza Spartacus Csákvár mérkőzés vasárnap 18 órakor kezdődik a Városi Stadionban. A további párosítás a következő: Budaörs Kisvárda, Cegléd Békés Csaba, Mosonmagyaróvár Zalaegerszeg, Soroksár Puskás Akadémia, Grosics Akadémia Szeged, Dorog Cigánd, Szolnok Kozár Misleny, Balmazújváros Sopron és Siófok Vác.